Azóta csatlakoztak, még 2 percet, vagy 1 percet fogunk még várni, és utána kiugrunk, hogy aki nem tud pont 0-0-kor megérkezni, az tudjon még úgy csatlakozni, hogy nem marad le semmiről. Na, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ki később csatlakozik, az már nem a legelejétől fogva lesz benne, de nekiugrunk, hogy ne veszítsünk időt. Első dolog, egy pár ilyen játékszabályt hadd kérek tőletek. Egyik az, hogy mindenki némítsa el magát, látom, hogy alapból mindenki lenémította magát. Lesz majd lehetőség kérdezni, akár a webinár közben lesz 2 olyan szekció, ahol én konkrétan fogok, hogy kérdezzetek tőlem, és látom, hogy értek vele, akár a webshopokkal, akár a beszéd konverziós témákban nyugodtan kérdezzetek. Ha közben merül föl kérdés, szintén a chatbe általában írjátok bele, akkor meg pláne írjátok be a chatbe, hogy valamit nem hallottok, nem egyértelmű, nem érthető, amit mondok, bármi technikai, vagy van kérdés, ami egyszerűen nem érthető, amit mondok, nyugodtan írjátok be, jó? Egyébként pedig nagyjából egy órás lesz ez a webinárium, nem semmi gond, igazából lesz a lehetőség a végén, ha szeretnétek, hogy egy-két akár konkrét céget is így átnézzünk röviden, egy pár konkrét tanácsot is fogok tudni adni, ha van kedves, éljetek vele nyugodt. Kezdjük az, hogy igen, még egy dolog, a webinárról videó készül szigorúan belső használatra, tehát ez nem kerül ki sehova, csak szerintem jelezni felétek, hogy készül. Ennyi nyugodtan, hogy éljetek, mert nem fog kikerülni, csak mi saját minőségbiztosásunk céljából elveszünk azt, hogy hogyan alakulnak a dolgok. Szóval hadd kezdjük az, hogy bejeltek esetleg a chatbe, hogy ki mivel foglalkozik, hogy webshopotok van-e, vagy webshopnál dolgoztok, ügynökségnél dolgoztok, vagy érdeklődtök a elkeresőre, minden dobjátok be a chatbe, hogy nagyjából képből hogy kikkel vagyok itt egy webinárban. Jó, hogy webshopotok van-e, vagy ezt, ha beismertek a webshop nevét, az is oké. Mivel foglalkoztok? Mi a kisebb webshopot üzemeltetek, Dóra? Szuper, köszönöm szépen. Core webshop van a Terjéki Dániel, szuper, izgalmas. Tök jó. Szuper, nyugodtan közben is dobáljátok be, aki nem ismét jobbra lent van, csak ha desktopon vagytok, egy ilyen érdeklődik. Tökéletes. Abszolút, itt a chatet nyugodtan majd használtok később bármi másra is, azért van, kérdezzetek, ha nem értetek, nyugodtan jelezzétek, és lehet majd ezt majd lehet, csak akár mikrofonon keresztül is. Most szeretnék indítani, tök jó, szuper. Feltétlenül akarsz üzlet webshop, Gábor. Tökéletes, na szuper, tényleg turisztikai webshop. Tök jó, nagyon széles körben vagyunk itt, köszönöm szépen, hogy itt vagytok, remélem, hogy később is ilyen aktívak lesztek. De arról fogunk beszélni, mik azok a leggyakoribb webshop hibák, amik akadályozzák ebben a sikert, és hogyan kerüljétek el őket, hogyan legyenek nyereségesebbek, hogyan legyenek sikeresebbek online. Igazából az hogy ne hagyjunk pénzt az asztalon. Tehát igazából, amit elkeresünk, pénzt meg lehet keresni, próbáljuk mi megkeresni. Jó? Tehát itt vagytok ma, akkor valószínűleg van webshopod, de nem megy úgy, ahogy szeret. Nem megy úgy, ahogy szeret. Bocsánat, jött be egy hang valahonnan. Jó, tehát nem megy jól valószínűleg a webshopod, azért is vagy itt, hogy ezen változtass. Nagyon jellemző az, hogy a webshopok sokat költenek Google-re, Facebookra, de nem akar jönni a megtelős. Nem berak 100 font, és nem jön ki annyi pénz, hogy legalább a 100 forintot visszakeres árésben. Igazából valószínűleg nem vagytok a WebAruház konverziós működésének a szakértői. Ez teljesen rendben van így, csak egy megállapítás. Nagyon sokan égették már meg magukat önjelölt szakértőkkel, gurukkal, ugye viszonylag nagy terület ez az elkereskedelem, és vannak olyan szakértők, akik elolvastak egy könyvet, és már szakértőknek TEDx, és van rengeteg kiváló szakember is egyébként a szakmában, de sokan égették már magukat rossz
szakértők, én is égettem el meg ilyenekkel, rossz tapasztalat volt. És igazából rengeteg információ mindenhonnan, de nem tudjátok adott esetben, hogy kire hallgassatok, kinek a véleményére alapozzatok. Erről is fogunk egy picit majd beszélni. Ja, az nagyon jellemző, főleg a kisebb webshopoknál, hogy mindennel is kell foglalkoznod a webshopban. Tehát nem elég az, hogy a konverzióval foglalkozzál, de a beszerzéssel, a technikai dolgokkal, az ügyfélszolgálattal, a marketinggel. Igazából az egy hatalmas nagy terület, ha ebbe tudunk kicsit rendet rakni, az biztos, hogy segít. Ha te ezt érzed, most biztosan jó helyen vagy most a webinárnál. De inkább szerintem azért vagyunk, hogy mindannyian, hogy szeretnénk végül egy sikeres, nyereséges online üzletet üzemeltetni, nem szeretnénk a szenvedés részét, hanem inkább a sikereket szeretnénk élvezni. Ha ezek magatokra ismertek, akkor biztos, hogy jó helyen vagytok ebben. Jó helyen vagy egyébként, ha szeretnél sikeresni az online kereskedelmet, ki ne szeretne. Ez az a terület, vagy már van webshopotok, vagy szeretnétek, vagy érdeklődtök, ez biztos, hogy itt fogtok kapni olyan dolgokat, amivel ez a siker, ez közel tud kerülni hozzátok. Ugye, leginkább a sikerét abban merül fel, hogy nyerességes, hogy megfelelő profitú webáruházat szeretnék üzemeltetni. Ez manapság nem könnyű, de megcsinálható. Tehát számos példa van arra, hogy tudnak akár kisebb cégek is nagyon nyereségesek, nagyon sikeresek lenni az üzletben, de nyilván kellene a tudás meg eszköztár hozzá. Ugye az sem hátrány, hogyha megtudod, hogy hogyan, miért vásárolnak a vevők, és miért nem vásárolnak. Tehát mi az a mögöttes viselkedés, akár pszichológia, amiatt egy vásárol, vagy nem vásárol az adott oldalon. És ez nem csak mondjuk az ár, vagy az weboldal kinézete szigorúan. És igazából szeretnétek ellesni azokat a trükket, módszereket, meg akár a legnagyobb webáruházak is alkalmaznak, hogy a látogatókból vásárlókká konvertálják ezeket a látogatókat. Ezekről is lesz szó. Nagyon röviden rólam, miért érdemes rám hallgatni, 12, lassan már 13 éve vagyok az elkereskedelemben, számos webáruháznak futtattam fel nagy forgalomba és sikeres exitig. Itt a 4 éve már CRO, azaz konverziós optimalizási szakértő vagyok, több tucat cégnek is segítettem már, hogy ők is sikeresek legyenek a saját elkereskedelmükben a konverzió javítása által. E-commerce Hungary, az Iparági Szövetségnek az elnökségében is aktív vagyok, illetve konferenciákon, magyar és nemzetközi konferenciákon adok el, jellemzően a konverzió optimalizás témájában. Most legközelebb május 8-án a Magyar Elkereskedelem napján is tudjuk engem személyesen látni, hogyha eljöttök érdemességén arra a konferenciára eljönni. De inkább azért érdemes rám szerintem hallgatni, mert én is webáruházakat üzemeltetek. A tanácsadás mellett jelenleg ugye több webáruházat már eladtam, jelenleg egy webáruházat üzemeltetek, az ipanamaflipflop.hu, de ugyanazokkal a dolgokat küzdök, mint ti. Nyilván más dolgokat tudok már csinálni a TRO-s tapasztalat alapján, de annak idén én is küzdöttem az, hogy hogyan legyen jobb, hogyan legyen hatékonyabb az oldal, hogyan legyen, bejön 100 ember, és ne 2, hanem még 4-5-6 vásároljon belőle. Végigmentem már az úton, amíg ti már vagy már végigben, vagy most fogtok végigmenni rajta. Viszont azóta, amióta rájöttem, hogy a konverzió optimalizás az egyik trükk, az egyik titkos fegyver, ott a számos webáruháznak segítettem már annak a milliárd forint fölötti webáruházaknak, hogy a konverzió optimalizálás használva sokkal jobb eredmények érnek el, akár ugyanannyi, vagy akár kisebb marketing költés mellett. Ja, akiknek már segítettem, csak röviden a Barkshop, Vágyaim.hu, Furbify, Leden, Eoptika, Hellovitál, Spuri futóbolt, Gear Selection, Bíbor testékáruház. Igazából ez csak egy része azoknak a webshopoknak, akinek valamilyen módon tanácsadással, auditokkal, meg egyebekkel segítettem. Ezek közül mondjuk a Vágyaim.hu, a Furbify, Eoptika, ezek bőven a milliárd font fölöttiek, egyébként a Spuri futóbolt is elég nagy, több cégben dolgoznak. Tehát egy cég az nincs egy milliárdos, ezek nagyobb cégek, és igazából nekik is tudtam segíteni, amivel jelentősen jobban tudtak teljesíteni az elkereskedelemben. Csak gyorsan fel, nem akarom, hogy sokat beszéljünk erről, de a biborfesték.hu-nál csináltunk nem olyan rég egy auditot, és ő ezt a értékést adta nekünk. Gyakorlatilag a utolsó mondatot emeltem ki, ezeket nagyon tetszik, a Smile-t használom én, hogy kötelező tenném minden webshopos számára az auditot, annyi értéket kaptak ők belőle, megkapták azt, hogy ilyen úton tudnak menni, hogy sikeresebbek legyenek az elkereskedelemben. Picit beszéljünk azokról a tévhitekről, ami nagyon sokunkban benne van, elkereskedelem és általában a piaccal kapcsolatban. Jó, mert ez nagyon fontos, hogy ezeket a tévhiteket szeretném eloszlatni, vagy legalábbis mindenképpen beszéljünk róluk. Első tévhit, ez nagyon gyakran jön elő, hogy az ár, nálam jó lesz a legjobb ár, akkor dübörölni fog a biznisz, és minden vevő hozzám jön, és hatalmas nagy sikereket érünk fel.
Az igazság, hogy sajnos ez nem így van. Rövid távon lehet az árral, vagy árversennyel forgalmat generálni, és ezt nem tagadom, hogy az ár ez egy nagyon fontos konverziós tényező. Kinek szeretne ugyanazt a terméket olcsóbban megvenni, de az árversenyben nagyon-nagyon könnyű belebukni. Tudnék, mindig lesz valaki, aki olcsóbb nálad, vagy nagyobb tőkéje, vagy nagyobb beszerzést tud csinálni, olcsóban tudja kapni, vagy egyszerűen most jobban kell neki a pénz, jobban kell neki kifizetni a szállítókat, és inkább akciózik, csak hogy pénz generáljon a készletéből. Mindig lesz olcsó, mindig lesz, aki ebben valamilyen módon meg tud téged előzni, és amíg a forgalmat el is tudsz érni ideig, óráig, ha nagy háttértőkéd van, akkor akár sokáig ígetve azt a pénzt, de nyerességet nagyon-nagyon ritkán tudsz elérni hosszú távon. Ha csak nem valamilyen oknál fogod te vagy a legolcsóbb beszerzésének költségű cég, ilyen is van, azért jellemzően ez ritka. De nehéz egyébként csak az árral önmagában versenyezni. Ez nem jelenti azt, hogy időnként nem lehet az árat használni, mint eszköz. Tehát egy becsalogatónak, egy csali termékkel, ami nagyon olcsó, abból akár veszteséget termelsz, de többi ágon behúzod a többi bevételt, ez abszolút működik. Általában, ha csak az ár az egyedüli versenyelőnyöd, akkor nagyon rövid ideig lesz versenyelőny, és a nyerességed az nem valószínű, meg fog jelenni. Tehát ne csak az ár legyen az egyedüli versenyelőny. Másik tétel, hogy drága a konverzióval foglalkozni. Részben tévhit, részben nem. Ha minden külső szakértőre bízol, és te nem akarsz egyáltalán ezzel foglalkozni, akkor valóban nem olcsó. Nekünk is van olyan szolgáltatásunk, ahol nagyobb cégeknek az egész konverzióoptimalizálást átvállaljuk, de sok ezer eurós havidíjakkal működik. Nyilván egy nagyobb cégnek ez akár megérheti, de azért jellemzően, ha minden külsőre bízok, azért nem lesz egy olcsó dolog. Legtöbb kisebb, közepesebb vállalatnak azért nem az a cél, mindent egy külső szakértő csináljon. Egyébként kevés is a jó szakértő a magyar piacon. Ez is egy szempont egyébként, hogy nem is könnyű találni jó konverziós szakértőt. Viszont részfeladatokat érdemes kiadni. Tehát akár egy elemzést, akár egy auditot, akár egy szűk területnek a átnézését, optimalizálását érdemes külsőre bízni, mert olyan előnyt tudsz szerezni ott esetben, amit ha magad csinálod, akkor nagyon sokáig tart, viszont nem kerül fél évig több ezer eurókat fizetni havonta. Jó? Egyébként mondom, nekünk is vannak olyan szolgáltatásunk, amik nem drágák, és abszolút érdemes, erről meg fogok beszélni későbbiekben. De önmagában a konverzióval foglalkozni valóban nem olcsó. Harmadik tévhitben többször belefutottam, amikor beszélgetek elkereskedőkkel, de a YouTube-ról megtanulom az egészet. Tehát milyen nehéz, minden ott van a YouTube-on, vagy megkérdezem a ChatGPT-t, és akkor megtanulom, hogy mit kell csinálni a konverzióban. Hát, ilyen is meg nem. És rengeteg tartalmat a YouTube-on, de mondom, lehet a ChatGPT-t, vagy bármi más forrás. Valóban sokat tartalom, rengeteget lehet róla olvasni, de egy nem kis rész olyanoktól van, akik nem nagyon láttak még élőben webáruházat belülről, vagy nem üzemeltetett több webshopot. Magyar nyelvű tartalom nagyon kevés van. Tehát az fontos kihangsúlyozni, hogy ha egyáltalán valaki akarja magát tanítani YouTube-on keresztül, akkor angolul tudja, de leginkább egyébként rengeteg időt vesz el. Tehát, ahogy beszéltük, többségünknek azért rengeteg dolga van a webshopjában, kezdve a kollégák menedzselésen át, a pénzügyeken át, a könyvelővel való tárgyalásig, ami nem szigorúan csak a konverzióról szól. Ebben beleszér az, hogy valaki több órát tanuljon, szuper, de jellemzően nagyon sok időt vesz el, és nem feltétlenül térül meg az időben befektetni. Tehát nem az a jó megoldás, valaki YouTube-on megtanulja ezeket a dolgokat. Más meg folyamatosan frissül, hogy mindig más kell, állandóan kell YouTube-on lenni. Mondom, ezt sem rá, de általában nem szokott sikere lenni ez a megoldás. Negyedik rész, hogy többet költök, majd több bevételt, több látogatót szerzek a Google-en, akkor több bevételem is lesz. A legtöbb webshopnál nem a látogatóforgalommal van a baj, hanem az, hogy a látogatók csak látogatók, és nem vásárlók. Tehát venni mindig könnyű látogatót. Fizetek a Google-nek, jönnek a ilyen, ott rengeteg finom hangolással, most az elnagyzolom, egy jó PPC ügynökség, ez tud abba segíteni, az a látogató, aki jön, az legyen, aki potenciálisan neked vásárolod, de nem az a megoldás, hogy többet költök csak Google-en, Facebookon, árukeresen is így tovább, mert nem a látogató szerzés a legtöbb webshopnál a probléma, hanem a látogatók konvertálása vásárlóvá. Hát ez nagyon fontos, ezt ezerszer láttam már, hogy tudunk költeni többet Facebookra, Google-re, bárhova, még ha jól is be vannak állítva a hirdetések, és ez nagyon fontos, hogy legyen jól beállítva. Én nem vagyok PPC-s, de azért nagyon fontos, hogy jól legyenek beállítva. De még fontosabb az, hogy aki jön, az vásároljon. Nagyobb arányban vásároljon, mint korábban. Ezt a példát szoktam használni a nemzetközi eladásaimban,
hogy a CRO az a Conversion Rate Optimization, ugye a konverzió optimalizálásnak a magyar vagy angol kifejezése. Gyakorlatilag ilyen vödröt szoktam használni. Ha töltöd be, dobod be a pénzt a webshopodba, ami egy vödör, és lyukas a vödör, rengeteg látogató elpárolog, elmegy, elhúzik, akkor rengeteg pénzt dobsz el, elveszted a bevételedet és profitodat. Ha viszont CRO-val befoltozod ezeket a lyukokat, hogy ahol elfolynak a vevők, akik potenciálisan vevők lennének, jelentősen marad nálad. Az a vödör, egyébként komolyan ezt szoktam egyébként, az ChatGPT által generált vödör, nagyon szomorú, mert folyik mindenhonnan, nyilván nem teljesen életszű, de így érdemes gondolkodni a webshopodban, hogy gyakorlatilag, ha költesz, akkor a pénz maradjon minél több nálad, minél kevesebben menjenek el. Erre való a konverzió optimalizálás. Másik ilyen tévhit, amit már igazából, már talán nem is annyira tévhit, de már sajnos bizonyosabban bizonyosság. A mostani piaci megtorpanás utóbbi időszakban ugye nem feltétlenül dübörgő gazdaságon, akár Magyarországon, akár nemzetközileg. Ez majd helyreén hamarosan visszajönnek azok az idők, akár mondjuk a Covid alatti időszak, hogy dübörgött az elkereskedelem. Nem fog visszajönni. Abszolút változik a piac, új szereplők jönnek be, maga egész piac szerkezete is megváltozik. Aki nem alkalmazkodik ehhez, az egyszer nem lesz sikeres. Ez lehet, hogy kemény mondatok, de nem fogsz tudni sikeres lenni, ha jelenlegi piaci helyzethez nem tud alkalmazkodni. Sajnos nagyon sok webshop bezár közelben van mostanában, mert nem tudja megugrani ezeket a szinteket, amik szükségesek a mai helyzetben a piacon maradáshoz. Ugye egyre több a webshop. Webshopot létrehozni nagyon könnyű. Fölmész a ShopRenterre, Unastra, Shopify-ra, összekattintod, egy pár órát lehet egy használható webshopod. Nem lesz jó, de már van egy webshopod, és az is valamennyi forgalmat el tud adott esetben vinni a már meglévők közül. Ennek egyre nagyobb a konkurencia. Ugye rengeteg kis, közepes magyar cég is van, tehát jönnek be a nemzetközi konkurensek. Tehát minden szektorban van szinte már egy nagy nemzetközi szereplő, aki annak a szektornak egy ilyen championja. Az én szektoromban, vagy a cipővilágában az e-cipő, az Zalando, az About You, és sorolhatnám, sok-sok olyan cég van, aki nagyon-nagyon rámegy erre a szektorra, rengeteg pénzük van, tehát a magyar viszonylatban korlátlan pénzük van, tudnak akár évekig költeni arra, hogy veszteségben működjenek, csak azért piacot vezzenek. Ez a legtöbbünknek nem adatik meg. Igazából a jó megoldás az, hogy hatékonyabban dolgozzunk, és megtaláljuk azokat a részpiacokat, ahol sikeresek tudunk lenni. Erre van csomó példát, ez megoldható. Lehet, hogy nem egy elcipő méretű, hatalmas, sok száz márkás webshop tud lenni egy magyar cipős, de meg tudja találni azokat a másikat, célpiacokat, adott konkrét problémákat, amik választadva nagyon sikeres tud lenni. Lehet, hogy nem lesz 100 milliárdos cég, de egy nagyon sikeres, profitabilis cég tud lenni. Ezt értem volna a piaci pozicionálással, és pedig a hatékony webshoppal, azaz a konverzió optimalizált webshoppal lehet ezt elérni. De csak az fog talpon maradni, aki jól csinálja. Jó, most picit így ellátlak egy jó meg rossz információ, remélem már így érzitek, hogy sok az info, átzódítottam, de fontos, hogy milyen célja van ennek, hogy ezekről beszéljünk. A 10 percben miért érdemes igazából konkrétan a konverzió optimalizással foglalkozni, és hogyan tudok én neked ebbe segíteni, jó? Ha ez nektek oké, akkor kérnék szépen igen a chatbe. Ide chatbe valóra, hogy igen, ez rá tudjátok szállni ezt a 10-15 percet, hogy ebben részletesen belemenjünk. Jó, hadd kérjek egy igent. Jó, hogy a chatbe dobjatok be egy igent. Közben megyek is tovább. Ebből sokat látok. Jó, beszéljünk picit arról, hogy mi az a konverzió optimalizálás. Tehát igazából a konverzió optimalizálás az a folyamat, ami által több látogatóba válik vásárlóvá, mint korábban. Tehát az a konverziós ráta, az javítja azt az arányt, hogy eddig 100 vásárlóból 2 vásárol, 100 látogatóból 2 vásárol, most ezt próbáljuk felni 3, 4, 5, 6, 10-re. Jó, és az úgy oldjuk meg, hogy a vásárlás akadályozó tényezőket azonosítjuk, és próbáljuk megoldani. Ez ennek a módszertan a konverzió optimalizálás, hogy hogyan azonosítsuk, és hogyan hárítsuk el azokat az akadályokat, ami a vásárlókat akadályozza abban, hogy vásároljanak. Nem fontos, hogy az adatvezérrel döntéshozatal van. Tehát nem csak random elkezdünk csinálni dolgokat, hanem adatok alapján indulunk ki. Korábbi tapasztalat alapján, adatok alapján döntünk, és próbáljuk megérteni a vevőknek a viselkedést, hogy miért teszik azt, amit teszik, vagy miért nem teszik azt, amit mi szeretnénk. Alapvetően az ügyfél élményről és ügyfél hűségről szól. Tehát azokat a módszereket próbáljuk alkalmazni, mi nagyobb ügyfél élményt, és által hűségesebb vevőket fog nekünk hozni. Ugye ez alapvetően egy szemléletmód is, az oldalat folyamatos javítása, optimalizálása a cél.
Miért Well, there's a konverzió few optimalizálás? reasons that make Shamar Stewart from Ugye Texas az nagyon fontos, A&M hogy egy shine. döbbenetes szám, hogy még egy jobb weboldalon 4-5%-os konverziója van, ez már viszonylag jónak számító oldal, 94-6%-a a látogatóknak nem vásárol. Tehát gondolj be, hogy egy Tesco-nál lenne ez, hogy bemegy 100 ember és 4 vásárol, 96 meg elmegy üres kosárral, akkor az nem lenne túl vidám. Elkereskedelem ez jellemző. Nyilván a 100-ból nem feltétlenül mindegyik vásárlási szándéka lépett az oldalra, csak böngészeti információt keresett, arra is vannak megoldások, nyilván őket visszahozni e-mail adatkozással a gyerekkel, de ez egy nagyon nagy szám. Tehát igazából mondom, még egy szuper oldal, még 10%-os konverzió van, az már tényleg nagyon jónak számít a legtöbb piacon, akkor is 90% nem vásárolt. Nagyon nagy szám ez. Viszont vannak bevett módszerek, amelyek igazából ezzel tudod jelentősen javítani az arányt, anélkül belemennék például egy korábban nem említett árversenybe, ahol ész nélkül árakat csökkentünk, és abból reméljük azt, hogy sikeresek leszünk. A forgalmat tudunk azzal generálni, nyereséget nagyon ritka, és nap végén ezt nyereségre játszok ezt a játékot. Egyébként van egy ilyen mondás, hogy a ego mutató az a bevétel, és a logika, az értelem mutatója az a profit. Tehát ezek, ami milliárdos cégem, hogyha nincs profit benne, akkor sokkal rosszabb, mint lenne egy 100 milliós cégem, vagy 50 milliós, abból szép a profit. A nap végén abból tudunk megélni, abból tudunk fejlődni, hogy a profitunk van. Ugye, hogy jól konvertált oldalon egyébként elégedettebb lesznek a vevők, mert gördülékenyebb lesz az ügyfélélmény. Tehát elhárítjuk azokat az akadályokat, amik bosszantóak, amik ugye frikciót okoznak, súrlódást okoznak az oldalon. Ebből kevesebb van, netán nincsen, akkor sokkal nagyobb ügyfélélmény lesz, nagyobb eséllyel fognak nálunk vásárolni a vevők. Szóval igazán egésznek a lényege az, hogy a meglévő marketing költésed is hatékonyabb lesz. Tehát már többet akarsz majd költeni Google-re, Facebook-ra, árukeresésre, stb. Mert megtérül. Hát mi az, hogy beraksz 100 forint, és kijön 200 a másik végén nyereség, hát akkor minél többet akarsz, akkor nem 100-at akarsz költeni, hanem 1000, 1 milliót, 100 milliót. Ilyen most direkt túlzok, egy picit fel kell skálázni, de alapvetően sokkal hatékonyabb lesz a marketing költés, mert ugyannyi költésből több bevételed lesz, több vevőd lesz, több bevételed lesz, és több profitod lesz. Ja, abból kiindul, vagy profitábil és a terméked alapból. És igazából nagyobb a konkurencia is már foglalkozik konverzió optimalizálással. Ha te nem kezdesz ezzel foglalkozni valamilyen módon, akkor le fogsz erről maradni. Le fogsz maradni, és hozzájuk fognak ők, nekik lesz több pénzük költeni, ők tudnak már fejleszteni, és így tovább. Tehát mindenképpen ez ilyen dolog, amit foglalkozni kell, nem szabad ezt hanyagolni. Nem fontos, hogy adatok alapján dolgok, nem intuíció, nem véletlenül haladunk, adatok, konkrét adatok alapján. Elmondom a saját tapasztalatomat, aztán úgy közel hozza nektek a konkrétumokat. Rokai mi nem foglalkoztunk a lifestyleshop.hu, ez 2012-ben indult a lifestyleshop, 13 éve lassan, igen. Ment annélkos fogam. Ugye ez a magyar elkereskedelemnek a korai időszaka volt, már voltak működő webshopok, de talán cipős webshopból nem volt a piacon, nem nagyon sokan voltak. Idettünk, jöttek a vevők. Nem volt probléma, szuperek vagyunk, tök jól ment. Aztán indultan el kell gondolkodni, már nem tudunk többet költeni, mert már kezd nem megtérülni, hogyan növekedjünk szóval, hogyan növekedjünk profitabilisan. De gondolkodtunk elég sokat. Dolgoztunk több tanácsadóval, nem volt jó tapasztalat. Tehát igazából voltak nagyon jó indulattal állt hozzá, de nem tudta megoldani, voltak, aki egész egyszerűen nem volt képben, de viszont fizetni mindig kell, de a probléma nem oldódott meg, nem lettek jobb a konverzió, nem lett jobb az eredményünk, viszont sokat kellett fizetnünk, és ez nem volt jó, nem sok éve volt, de mai napig egy bosszantó dolog. És nekem elegem lett ebből, hogy mindig másnak fizetünk, nem tudjuk megoldani, és elkezdtem volna kiképezni a konverziós témában, először még a saját webshopom kapcsán, lifestyle shop kapcsán. De hosszú út volt, de sok-sok tévúttal, zsákutcával és ilyenekkel. De végül megtaláltuk a módszert, megtaláltuk a folyamat, nem csak konkrét technikákat, a folyamatot, hogy az elég gyenge 1,2-es konverzióból 6 hónapot, amikor rátaláltunk a jó módszerekre, 2,6-2,9-re fel tudtuk minden konverziót. Ez a cipős világban egy jónak számít, minden, ami 2 fölött van, már nagyon jó. Azért sáv és nem konkrétum, hogy ez mindig változik, másrészt nagyon szezonális a termékkörünk. Nagyon erősek voltunk nyárban, gyengék voltunk télben, tavaszban, őszben jók voltunk, tehát ilyen hullámzó teljesítményünk volt, de ez nem a webshop hibája, mert egyszerűen a piacnak a jelentőséből adódik. Cipőben, szondában, meg kapusban voltunk nagyon erősek. És felütünk egy másik, a mai napig működő webshopunk. Itt az ipar nem az még inkább szezonális, ez csak nyáron működik, ez most kezd el felpörögni. Igazából májusban lesz indul a főszezonunk. Itt 2%-ot, 4,2-es, most már 5 fölött van a konverziónk, sikerül szintén felvinni 6 hónap alatt.
itt is egyszerűen ugyanannyi költés, mert egyszerűen több bevétel jött, és ezért mehetünk többet költeni, és nagyságrend egy nagyobb nyereség maradt nálunk. Többet kötünk, több bevétel jött, és jöttek a számok, igazából nagyon boldogok. Ez nem az, hogy ide jutottunk a tapasztalat, ami ez a 60-ban bele volt sűrítve, az előtte évekig jött, de nem tudtuk oldani, és nagyságrendben jobb lett az eredményünk. Igazából a forgalmuk még jobban nőtt, mert többet mertünk költeni. Hogyan csináltunk? Mit csináltunk egyébként? Konverzió optimalizással kezdtünk foglalkozni. Elkezdtük elemezni az oldalt, elemezni, mit csinálnak az ügyfelek, nézni az adatokat, és azzal szemlélettel néztük a saját oldalunkat, nem könnyű egyébként, a saját oldalat mindig másképp látod, hogy a konverzió hol akad el, hol mennek el a vevők, hol tudnak őket visszahozni, hol tudnak megoldani, hogy el sem menjenek, konverzió optimalizáltunk folyamatosan. Ugye az a célja az egész konverzió optimalizálás alapjának, nyilván most egy ilyen rövid, gyors talpú lesz konverzió optimalizálásból, hogy értsük meg, hogy mi a weboldalunk oldalainak a célja. Miért van az oldal ott? Mi a funkciója az ügyfél szempontjából? És minden oldalnak van célja, kell lennie céljának. Ez nagyon fontos, hogy sose felejtsük el ezt a tényezőt. A főoldalal kezdjük, egyik a legtöbb webshopon az a leglátogatottabb oldal. Nem feltétlenül azon odaérkeznek a vevők, most már a Google Shopping meg az árukereső oldalak idejében már inkább a termék oldalra érkeznek, de ha logóra kattintanak, akkor főoldalra kerülnek, meg a SEO-ból, a kereső optimalizálásból még mindig azért a főoldal nagyon sokszor első helyen van. Itt az a cél, hogy beazonosítsa, hogy mivel foglalkozik az oldal, és bizalmat gerjesszen. Van egy híres 5 másodperces szabály, odaadod valakinek az oldaladat, akár online 5 másodpercig nézheti, és nem mondja meg, hogy mivel foglalkozik 5 másodperc után. Mivel foglalkozik az oldal, megbízható az oldal, és így mondja. Ugye elég nehéz volt, mert lifestyle shop nevéből nem belőtt egy cipős webshop, ezek sokat kell küzdenünk. Nyilván itt rengeteg olyan tényező van, hogy milyen, ha egyáltalán van-e ilyen nagy bannered, miről szól, mi neve, mi a logód, látszik-e, hogy mivel foglalkozol, és bizalomgerjesztő, akarjon tovább menni, merjen nálad rendelni, merjen megadni az adataidat nálad. De van, tehát itt ilyen dolgok lehetnek, hogy vannak-e díjaid, olyan biztonsági elemeid, vevői értékeléseid, érdemes de kirakni, nézzen ki profit, ne legyenek törött linkek, ne legyen kép nélküli termék, nézzen ki profit az oldal, és lehet, hogy az legyen egy korszak. Nem pedig a legmodernebb dizájnt kell, nem azon múlik, de legyen bizalomgerjesztő az oldal, és tudja, miről foglalkozol. Érdemes, hogy majd, amiket most itt fölök a saját oldalat megnézés alapján elkezdenek kijelenteni. Lista oldalnak, ugye, ahol terméket listázzuk, ott igazából egyetlen egy célja van, vagy másfél célja van. Alapvetően a fő célja, hogy találd meg a terméket, találja meg a vevő a terméket. Ott olyan módon kell kategorizálni, szűrést csinálni, sorrendet csinálni, és magát a termékkártyát úgy kell elrendezni, hogy azok az információk legyenek, hogy viszont csak az legyen ott, az ember megtalálja azt a terméket. Egyébként leginkább a szűrés, meg a termékkártya a legfontosabb. Azért majd másfél célja van, mert van olyan piac és webáruház, ahol a listába teszel már rögtön kosárba terméket, a nincs differenciás, egyértelmű a termék. A kifli.hu-nál lehet a lista oldalas termék, ha veszel egy kiló uborkát, azt nem kell neked megnézni a termék oldalt, hogy milyen uborka, mert tudod, hogy uborka, tejföl, vagy tej, most tökéletes egy termék. Ott tudod a kosárba tenni rögtön a lista oldalról. Legtöbb webáruházban itt az a cél, hogy menjen el a termék oldalra, és ott tegye kosárba. Ez legyen az info. Találja meg, amit ő keres nagyjából, ami az ő problémára megoldás. Jó? A legfontosabb oldalunk egyébként a termékoldal. Itt dől el mi, ide érkeznek a vevők manapság már leginkább, ez a landing page, Google Shoppingból, árukeresőkből, hírlevelekből általában az már ide jönnek. SEO-ból még nem annyira, de ott is kezd előjönni. Ha például képes keresést csinálnak, általában a termékoldalra érkeznek. Itt az a cél, hogy az információ legyen úgy tálalva a látogatóknak, hogy a kosárba akarja tenni. Itt a sikerkritérium beteszi a kosárba. És az a legfontosabb termék, legfontosabb oldala a webshopodnak a termékoldal két okból. Egyrészt itt dől el, hogy kosárba teszi el, vagy sem, másrészt ide jönnek a legtöbben. De itt van a legtöbb látogató. Egy látogató eljön, tehát egyszer elmegy a főoldalra, hát egyszer se, de lehet, hogy 10-20-30 terméket is megnézte. A látogató szám, a session szám, meg a oldal megtekintés szám az messze a termékoldalon a legnagyobb, a legtöbb webshop esetében. Jó, a pár oldalon, ha már megvan, akkor ott az a cél, hogy kezdje el a checkoutot. Sokan használják egy ilyen kívánságlistaként, és a kosarat oda tesznek be mindent, ami tetszik, onnan válogatnak vissza, ezt is tegyük lehetővé számukra, tegyük könnyűvé számára, de a végső cél az, hogy kezdje el a checkout azokban a termékekkel, amire szüksége van. Checkout meg az a lényeg igazából, hogy menjen végig rajta, minél könnyebben, és vásároljon. Adja meg az adatait, akár a bankkártyát, akár az utánvét esetén a címét, és vásároljon.
Jó, tehát érdemes megnézni a saját oldalatokat, hogy ezeknek a kritériumok megfelelnek-e. Ilyenek rengeteg alrésze van, tehát igazából csak egy áttekintés, de ennek megfelel. Ha ennek nem felel meg valamelyik oldalad, akkor érdemes azon, hogy változtatni, megfeleljen ezeknek az alapvető céloknak. Jó, picit termékoldalra menjünk bele, hogy mi megy az a legfontosabb oldal, látogatószám szempontjából, meg a döntés szempontjából. Itt beszéljünk, itt van a legnagyobb hatása, tehát a termék oldalra fókuszálunk mi általában, főleg nagyobb ügyfeleknél, hogyha konverzió optimalizásra bíznak meg minket, akkor az időnk változó 60, akár 80%-ot a termék oldalon töltjük, ott van a legnagyobb hatásunk, ott van a legtöbb lehetőség optimalizálni. Mondok egy pár jellemző hibát, csak példaként. Csúnya termékkép. Ugye ez egy vizuális médium, főleg mobilon nézed, hozzá vannak szokva az emberek az Instagramhoz, a Facebookhoz, TikTokhoz, mindenhez ott nagyon erősen vizuális ingerek érnek minket. És ha a termékképet csúnya például, akkor már ott veszett helyzetbe indulsz. Itt a felső képet nézed, ez egy, nem tudom, mennyire látszik nálatok, csúnya, nincsen jól felbontva, nem jó felbontása, nem egy szép termékkép. Pedig maga ugyanaz, nem jó felbontása, nem lehet bezzoomolni rendesen, ez meg ugyanaz a kép sokkal jobb minőségben. Ez például egy olyan szempont, hogy ha a termékképed legyen jó. Ilyen nem feltétlenül kell egyileg neked befotóznod, ha nagy webshop vagy, akkor érdemes, de lehet használni gyári fotót, de legyen szép, legyen igényes, legyen jól megcsinálva. Most már AI-jal rengeteg mindent lehet rajta javítani, éljetek ezzel a lehetőség. Itt egy másik tipikus példa. Ugyanaz a termék egyébként, csak háttér meg van csinálva a jobb oldali képen, sokkal-sokkal jobban néz ki, mint ez a halványabb, rossz hátterű, erős árnyékú, sötét baloldali kép, a jobb oldali meg sokkal vonzó, pedig egyébként ugyanaz a termékről van szó. És mutassuk egy ellenpéldát, és ez a régebben volt egy Teanet nevű webshopom, ahol meg a teákat árultunk, és ez a termék nem nagyon akadt meg, és nem értettük, mert minden más statisztika azt mutat, hogy ez a terméket keresik, pattintanak rá, vinnék, máshol viszik, ez egy ilyen nyugtató teakeverék. Tehát állítunk azért, mert nagyon pocsék a termékkép. Nagyon pici is volt, nem volt zoomolható, pixeles volt, csúnya volt a háttere, nem volt egyszerűen szép, ez a Schuster cipője is tud lyukas lenni. És kicsit egy konkrétan bekértük, és magunk lefotóztuk újra, tehát mikor egy hangulat, ahol valaki portolgatja a teát, egy kandol, meg az erkélyen, meg ilyen helyeken, teraszon, és elkezdett nagyon menni. Tehát egyszerűen azt változtatunk, csak hogy kicseréltük a termékképet, és rögtön jobb lett a forgalmuk, nem is picivel. Tehát ilyeneken is múlik egyébként. Jó, ha túl kevés adat van a termékről, vagy túl sok, az sem jó feltétlenül, rengeteg információ zúdulnák napi szinten, szeretnénk csak azt az információt látni a termék oldalon, ami nekünk fontos, ami a mi problémánkat megoldja, a mi igényünket kielégíti. Ha ez nincs ott, vagy ha túl sokan és nem tudod rajta kiigazodni, úgy van szerkesztve, hogy ezek egyik kedvencem, amikor rengeteg iszonyú hosszú szöveges oldala van a termékkép alatt, és mit tudom, egy kis regényt el kell olvasni, tudjam rá, hogy az adott termék, adott cipő miért jó például. Nem. Legyen ott, persze nem vagy, van sok adat, hogy legyen alul, vagy legyen úgy struktúrálva, hogy képekkel, bekezdésekkel, akár tagokkal, legyen átlátható, tudjam azt az információt magamhoz hozni, ami nekem fontos. Tehát, hogy másnak más fontos, legyen ott. Legyen túl kevés adat, de túl sok. Nem fontos itt az ügyfél szempontjából. Azt a példát szoktam hozni, hogy egy fényképeket áruló, fényképező webshop vagy, akkor nem mindegy, hogy te profiknak árulsz, mert nagyon sok összes technikai adat, milyen lumen a vaku, milyen, mit tudom, most mondtam valamit, milyen technikai paraméterei vannak, hány megapixeles is több, az nagyon fontos. A hobbistáknak, amatőr fotósoknak árulsz, ott sokkal inkább az élmény fontos. Ezzel a fényképezővel tudsz 10 órányi anyagot felvenni videót, vagy tudsz 1000 képet, 10.000 képet rakni, vagy ezzel tudod a családi nyaralást megörökíteni. Tehát teljesen más a szempont. Lehet akár az egy oldalon belül is jól szerkesztve, ez akár működősen is, az egy nagy kihívás, de megoldható. De lényeg az, hogy az adott ügyfél igények megfelelő mennyiségű és minőségű szintű adat legyen ott. Engem nem vagyok fotós, engem nem érdekelnek az olyan részletes termékadatok, de érdekel, mit tudok csinálni a fényképezőgéppel. Van például a MediaMarkt. Nekem ez nem tetszik, ez az oldal. De picit azóta már változtattak rajta, nem elég volt egy update. De rengeteg infó van, rengeteg adat van, itt van ilyen gomb, olyan gomb, ilyen értékes, megosztó, én kavalkád az egész. Igen, ott vannak ezek a siker jelzőek, bizalomgerjesztő cuccok, de egyszerűen túl sok, oda van hányva az egész. Egyébként az is látszik rajta, hogy mobilon optimalizálva, mert ez a 3 osztatú, ez be tud tördelődni mobilre, picit jobban néz ki mobilon, de rengeteg info van. Ez egy sokkal letisztultabb oldal, sokkal jobb benne, kicsik a képek, a kép az itt egy harmadnak a harmadán van rajta,
Jó, vannak életképek, de nem látszik, nem egy jó oldalnak. Túl sok infó van, egyik szempontból nincs elég infó másik oldalról, ezzel rengeteget lehetett javítani. Jó? A bonyolult, nem látható oldal elrendezés. Nekem gondolkodnom kell azon, hogy mit hol találok, az sose jó. Nem jó, ha gondolkodik a vevőd. Segíts őt, hogy minél kevesebbet kell gondolkodni, minél egyértelmű legyen minden. Ez egy kedvencem, ez beírjátok, ez egy létező oldal. Ez egy norvég ilyen apró hirdetés oldal, ez a mai napig így néz ki. Beírjátok, konkrétan így néz ki. Ezek már egy előnyt kovácsoltak abból, hogy teljes kavalkád, tehát már poén. De azért, ha így néz ki a te oldal, akkor az nem. Itt megtalálni bármi értelmeset nagyon-nagyon nehéz. Mondom, itt már a brandjük az lett, hogy ennyire kavalkád, ennyire gagyi néz ki, azért valójában ez nem egy előny, ha így néz ki egy oldal. A másik, ez a Currys MediaMarktnak egy konkurencia, ez egy angol eltanító oldal. Rengeteg menü, almenü, alalmenü, alalkategória, nem mindig van ABC sorrend, de nagyon nehéz megtalálni azt, amit szeretnék. Az a céljának az oldalnak, hogy megtaláljam, ugye most nem a termék oldal, hanem igazából a menürendszer. Iszonyú mennyiség adat van, nem fogom megtalálni könnyen az oldalon azt, amit én szeretnék, el fogok menni máshol, frusztrált leszek, és bosszant, és nem fogom megtalálni. Ez sokkal könnyebben, sokkal jobban lehet. Most az a jellemző már manapság, főleg a mobil miatt, hogy viszonylag nagy kategória oldalak legyenek, jó szűrőkkel. Abból sokkal könnyebben el tudod szedni azt, amit szeretnél, mintha sok-sok alkategóriában még akár 3-4-5 termékes is mini kategóriák vannak. Nem az a jó irány legtöbb esetben, hanem inkább egy picit nagyobb kategóriák, de azért még kezelhető, tehát ne 10 000 termék legyen. Nagyobb kategóriák, és menjünk szűrőkkel ugye szűrni. Jó, ez a tipikusan van olyan, hogy nem működik, vagy nem látszik a kosárban. Nagyon szeretik mostanában, és egyet is értek azzal, hogy AI chat robotokat beteszünk az oldalra. Tök jó, szuper. Segíti a vevőket, tehermentesíti az ügyfélszolgálatot, tényleg csak tudom ajánlani ezt, de ne takarja el a kosárgombot, ne takarja el lényeges dolgokat az oldalon, mert nem lesz jó. Hogyha nem tudom megnyitni a kosárat, nem tudom terméket a kosárba tenni. Hogy azon variálnom kell, hogy 2 pixelt odébb rakok. Nem, ne takarja el semmi. Vagy tehát működjön a kosárgomb, és ne takarja el semmi a kosárgomba. Ha nem látható, hogy nem egyértelmű az ár, és egy hatalmas nagy hiba, ha nem tudom, mennyit fogok én fizetni a termékért, mert mondjuk kilóban van megadva, és nem tudom, hány kilós a termék. Ne legyen ilyen. Legyen egyértelmű az ár, látszódjon, ki fog derülni, tehát ne titkod, ha drágább vagy, akkor se titkod. Pillanatokon ki fog derülni, ne ezzel próbáld behúzni a vevőt, legyen egyértelmű az ár, legyen látható az ár. Az is legyen egyértelmű, hogy nettó vagy bruttó például, tehát ezek minden szempontok, ne kellene a vevőnek gondolkodni rajta. Másik kedvencem, hogy rengeteg webshopon látok, nem látom, nem egyértelmű a szállítási költségidő. Tehát az, hogy raktáron van-e, vagy máshol van raktáron, 1 nap, 2 nap, figyelj, ha 10 napra tudsz szállítani, írd le, és nem kell emelt ki, de ne legyen elrejtve, mert ha webőnek másnapra kell, akkor nem fogja megvenni tőled, viszont bosszantó lesz számára, és később, ha kell neki van, és ráérnek 10 nap múlva, akkor sem nálatom fogja megvenni, mert egyszer már akadályba ütött a vásárlás nála. Tehát biotech oldala, itt van jó meg rossz dolog. Aztán kifejezetten tetszik ezen az oldalon, jók az életképek, tehát nem csak a terméket mutatja meg, bár pont magad fizikailag ezt a szeretet nem mutatja meg, te magad a csokival bevont, mit tudom, micsodát, de egyébként nem tudom, hogy ez csokival van bevonva, mindegy, de mutatja életképet, tehát a csinos lány tévénézés közben eszik, ott a pihen, meg átadja a barátját, tehát jó életképek, érzelmeket vált ki. Alapadatok itt vannak, az, hogy itt nem mutatja a piktogramokkal a lényeget, az jó, így egy picit túl sok az info. Tehát igazából ez nekem egy picit kavalkád, itt is lehetne javítani, de az jó, hogy itt van a szállítási díj, minimumot azért jelzi, ha teszem el kosárba, akkor az megy tovább, ez egy Shopify-os oldal. Egy jó oldal, ami lehet nőtt változtatni, és nagyon erős van a 977 vélemény. Jó, tehát mi nem mondjuk a biotech, de azért mondjuk ennyi véleményt össze tudom szedni egy termékről, az fantasztikus. Tehát ez egy jó oldal, de lehet javítani még ezen is tovább. A Lifestyle Shop oldal már nem így néz ki, hogy már eladtuk a Lifestyle Shopot, tehát már exitáltunk belőle. De annak idején igazából nagy termékfotó, itt van egyértelmű néhány ilyen jelzés, raktáron van, tehát rögtön meg tudod kapni. Van egy hűségprogramunk, hát volt ingyen háztartás, nagyon erős, ha tudsz ingyen háztartást adni egy adott termékre, az jó. Tudom, hogy nem olcsó, nem egyszerű, de érdemes. Itt megvan az, hogy már 5770 értékelésünk volt az árukeresőn, ez egy erős jelzés arra, hogy azért megbízhatóak vagyunk. Itt van milyen méretek, itt van a kosárgomb alatti rész a legfontosabb, kosárgomb környéki rész. Itt van néhány üzenet, hogy ingyen szállítjuk, ingyen visszaküldjük a cipőnél, tudjuk, mértük meg egy evidens. A visszaküldés fontos tényező, mert méret az vagy jó, vagy nem. Tehát, hogy korábban jó volt neked a 38-as, most 39-es kell. Akármi.
fontos, hogy ilyen visszaküldés, és itt van kiemelve néhány úgynevezett egyedi értékajánlatok is. Tehát itt van a kosár környékén van a legfontosabb információ, ez jó. Egy konkurens oldal, az Allbirds, egy amerikai sportcipő márka, egyébként nagyon népszerű. Ez egy picit másképp csinálja, itt nem működik a kosárban, ami nem választasz ki egy terméket, variáns, egy méretet. Ez nem jó, mert idejekednek, és nincsen egy egyértelmű vezetve a szemem, hogy rá kell kattintani. Mi úgy oldottuk meg a választásoknál, hogy nincs kiválasztás, rákattintsz a kosárra, akkor megreflekteti a méretet, és kiír egy választ egy méretet, és aztán bepirosozza. Itt ez nincs, de egyébként itt vannak a termék lényeges elemei, látod, hogy milyen méretek vannak, a színek, igazából egy viszonylag jó. Nekem nagyon tetszik, hogy itt 4 nagy termékfotóval dolgozik, egyébként mobilon ez betördelődik és swipe-olni lehet az oldalat, de desktopon nagyon látványos, szép nagy oldal, szép nagy képek vannak az oldalon. Jó, igazából, ha optimalizálod az oldalt, mit kapsz? Mi az előnyöd az egészben? Egy pár dolgokról már beszéltünk, de nagyobb lesz a forgalmad, ugyanannyi költés mellett nagyobb forgalmad lesz. Nagyobb profitod lesz, feltétlenül egy profitod és alapból a terméked, kisebb fajlagos marketing költséget tudsz vevőket szerezni, nagyobb lesz a profitod. Ha vásárolod, elégedettebbek lesznek, több vásárolod lesz, és mint a kevesebb frikció van, kevesebb bosszankodás van az oldalon, elégedettebbek lesznek. Tehát jobban mernek legközelebb is vásárolni nálad, visszajönnek. Beszállított fel, egy nagyobb forgalmat tudsz küldeni, mert nyilván sokszor van az, hogy a forgalmat küldjük egy visszatérítés, ez itt nagyobb lesz. A kollégák büszkék lesznek, jobb olyan cégnél dolgozni, ami jól megy, ami sikeres, amit a vevők szeretnek, szemben azzal, ahol nem megy, döcögés, reklamálnak a vevők, az nem jó érzés. A kollégák jobb lesznek. Folyamatod is hatékonyabbak lesznek, mert jobban több adatot kapsz, jobban tudod optimalizálni a folyamataidat, és nyugodtabb életedet, egyszerűen jobban megy a webshopod. Ne hagyd pénzt az asztalon, optimalizálod a webshopod, ez az üzenetem még egyébként számotokra. Nézzük egy konkrét példát, hogy néz ki a matekja. 1000 napi, 1000 látogatószám, 9000, közepesebb, nem egy pici webshop, de nem is egy hatalmas, ez körülbelül egy 100 milliós webshopról van szó. 1,5%-os konverzió van, ez egyébként nem egy kimagaslóan rossz, se jó, az ilyen átlagkörül érték, és 20-szeres kosárérték a példa kedvéért. 9 millió bevétel jött ki, 30 nappal számolva. Ha csak 2%-kal visszatérő a konverziódot, ami azért legtöbb webshop esetén néhány kisebb változással már elérhető. Minden más azon, tehát tovább 1000 látogatódban, tovább 20-szer a kosárérték, de már 12 millió forint bevétel van, plusz 3 millió forintot csak ezzel tudtál elérni. Ha meg tudod duplázni a konverziót, ez már nehezebb, ez nem egy pillanatokat, egy pár hónapot, 4-5 hónapot meg lehet csinálni, egy 1,5-3-ra. Kiszűröd azokat az akadályokat, optimalizálod a termékoldat, a listát, a szűrés, stb. Akkor rögtön 9-18 mire fel tud ugrani a havi bevételed. Ugyanannyi költség, mert most nyilván a futárköltséget beszéltem szerint, de az nem baj. Marketing költség ugyanannyi lesz, dupla a forgalmad van. Ha ezzel van 20% árésed, akkor majdnem 2 millió forintot kerestél, csak azzal, hogy ezt csináltak havonta. Éves szinten ez már 20 millió forinti. Jó, hát ennyit hagysz azt, ha nem foglalkozol igazából a konverzió optimalizálással. Ez egy elég erős matek. A 1,5-3-ra nem lehet egyik pillanatra a másikra, 4-5 hónap optimalizálással abszolút előtösíték, jóval több, és nem akartam 5%-ot odaírni, mert akkor hiteltelen lenne az egész példa. De ezek a 3% abszolút másféltől 2-re az nagyon könnyű, 1,5-3-ra nehezebb, de abszolút megcsinálható. Rengeteg alacsony csüngő gyümölcs van a laptopban, amivel rögtön tudsz nagyokat ugrani. Ez azt kérdezni meg tőletek azt, hogy lenne valaki, aki részletesen átnézett te webáruházad szakértői szemmel. Bemutatnátok a CRO szakértők által használt trükköket, eszközöket, amelyeket mi használunk. Meg kell mutatni, hogy te a saját webshopot hogyan tudod jelentősen javítani. Ha rávilágítunk arra a tényezőkre, amiatt nem vásárolnak a látogatói, rájövünk arra, mik azok a tényezők. És összefoglalnál a legsürgősebb teendőket, javítandók az oldalon, amely egy gyors nyilvást tudsz elérni, ez az alacsony csüngő gyümölcsöket. Az értékes lenne, nem? Én úgy gondolom, hogy azért ez nem lenne egy rossz dolog. Valaki más tapasztalta a végtelen nézett te oldalat, és felhívnál figyelmet, hol érdemes változtatni, hogy a te konverziód jobb legyen. Kérdezzük egy igent az oldalra, ha egyetettek ezzel, szerintetek is ez értékes. Jó a chatbe. Hogy jobb oldalt. Jó, amíg külditek. Ha még itt vagytok, akkor most már szerintem egyértelműen remélem át tudtam ezt nektek adni, hogy miért érdemes a konverzió optimalizálással foglalkozni, és talán már érdekel, hogy hogyan kezd el. Szeretnék, hogy hogyan érdemes elindulni a saját oldal optimalizálásával. Néhány trükköt, amit mondtam, azt már rögtön érdemes megnézni, de beszéljünk, hogy mi a konkrét javaslat. Az a megoldási javaslat, hogy elemezzünk együtt
a webáruházad 300 plusz tényezőt értékelő webshop audit, boost audittal, konverzió boost audittal. Miről szól ez? És csak egy pár screenshotot behoztam, nem tudom, hogy ügyfeladatok vannak ott benne, de miket nézzünk meg egy audit során? Ha megbízom minket ezzel az audittal, akkor következőt nézzük meg egy hasonló módon, sok-sok-sok 300 plusz tényezőt elemzünk ki, hogy javítani való, sürgősen javítandó, vagy rendben van. Megnézzük az oldal kinézetét. Itt nem arról van szó, hogy tetszik-e vagy sem, mert az szubjektív. Megfelel azoknak az elvárt tényezőknek, ott vannak azok a tényezők, amik jellemzően egy főoldal, listoldal, termékoldal, stb. Fontosak, hogy ott legyenek, és minden, csak az van ott, ami viszont fontos, ami nincs, nem fontos, az fölösleges. Megvannak ezek a kötelező elemek. Hogyan működik az oldal, hogy mi a logikai felépítése. Logikus egy külső szemlélő számára, aki vásárolna a termékedet, ahogy az oldal össze van rakva. Megnézzük az ügyfélutakat, jellemző ügyfélutakat, miket kell bejárni, hány oldal van, egy oldalas vagy több oldalas a checkout, mennyire egyszerű megadni az adatokat, tudok-e vendégvásárlást csinálni, és így elemzünk néhány ügyfélutat, le is tudok egyébként jellemzően tesztrendelést. Próbáljuk megkeresni azokat a frikciós, súrlódási pontokat, akadályokat, amik akadályozzák, hogy az ember tovább menjen. Sokszor evidensek, sokszor kevésbé egyértelműek, de azért látszódnak. Megmondom, hogy mi sok ilyet csináltuk, mert csak úgy hol vannak ezek jellemzően. Egyértelműen a vásárló számára mi van az oldalon? Érthető-e? Tipikus példa, szoktam azt hozni, ha láttam előadásomat, hogy a cipős példa az a nőknek talán mond valamit, bár érdekel, hogy mit jelent ez a pumps cipő. Ugye számunkra a cipős szakma, az a pumps, az tök egyértelmű, az egy ilyen körömcipő gyakorlatilag, ilyen elegáns üzletasszony cipő. Most mi pumpsnek hívtuk a telt oldalunkon, számunkra tök egyértelmű volt, tehát persze, hogy ez pumps, mindenki tudja. Hát nem tudta, és nem nagyon ment, offline boltokban, nagykerben nagyon ment a pumps, a webshopon meg nem. És nem jöttünk rá, hogy mi a túról van. Szóval persze megvilágosodtunk, hogy senki nem tudja, mi ez a pumps. Az egy körömcipő, vagy egy üzleti cipő. Átneveztük, meg a kategóriát is, meg a terméknevet is, és rögtön elkezdett elindulni. Meg nem tudták azt. De egyértelmű a vásárló számára, hogy mi van a te oldalon. Neked lehet, hogy egyértelmű, neki nem biztos, hogy egyértelmű. Nagyon fontos, hogy neki legyen egyértelmű. Így megfelel az általános ügyfélelvárásnak az oldalt. Tehát hozza azt, amit az ügyfelek elvárnak. Ilyen evidenciákról is beszélünk, hogy a logóra kapnak a főoldalra menjen, mobilon a kis 3 vonalas hamburger menünek szívott cuccok kijönnek a menük, a szűrő úgy működik, azt jelenti a szűrő, olyan paraméterek vannak benne, stb., ami megfelel az ügyfél elvárásoknak jellemzően. Hitelese. Végignézzük azt, hogy milyen hitelesítő elemek vannak az oldalon, milyen bizalomgerjesztő oldalak vannak benne, akár ilyen trust signalek, akár ügyfélértékelések, akár díjak, amit megnyertek, akár a plexik, amit az árukereső ad ki, és így tovább. Ezeket a létét megállapítjuk, ha nincsen, akkor meg az szintén egy hiba. Van egy egyedi értékajánlat, USP. A másik kedvenc téma a frikció, mert a USP, a Unique Selling Proposition egyedi értékajánlat. Megválaszolja azt a kérdést, hogy nálad miért érdemes vásárolni. Ha nincs ilyened, ez probléma, akkor az ár fog dönteni. Ha van, megnyilván jó az oldalak, az is számít. Ha van egy egyedi értékajánlat, akkor van esélyt, hogy nálad vásárolni. Ha nincs, akkor csak random, néha betéved valaki vásárolni. Mit kapsz az auditot követően egyébként? Minden oldaltípusra, mondom, összesen 300 plusz tényezőt nézzünk végig, tippeket, ötleteket, szakértői értékelést, elemzést kapsz arról, hogy te oldaladon mit érdemes javítani, hogy javuljon a konverzió. 300 plusz tényezőt nézzünk, egy listát, be fogjuk priorizálni neked, hogy ezzel most foglalkozás sürgős, mert ez nagyon sokat javít, vagy az esetben olyan is volt, hogy hiányzott az ASF például az oldalról, az még egy extrém eset, de volt ilyen, akkor rögtön letettük az oldalt, hívtuk is, hogy most azonnal tedd, mert ez meg a hatóság akkor bünti. Ilyen ez ritkán van, de ezért van, amit sürgősen meg kell csinálni gyorsan, ahhoz javulás, van, amit csinálj meg vissza, hogy gyorsan, de nem azonnal, mert segít is vannak, vagy rendben van, vagy ráérek, hogyha oda jutsz, akkor megtolni. Az mondják, hogy a legsürgősebb teendőket végigcsinálod, akkor pénztermelő gépezet tud lenni a webshopon. Egyszerűen elhárulnak az akadályok, amik eddig akadályoztak a vevőket, vagy látogatók a vevőben, és végre el tud termelni pénzt a webshopon. Nagyon fontos. Adatokat csináltunk egyébként a Google-ben, a Hello Vitánál, a Fulbrify-nál, ugye ez egy nagy számítógép felújító, laptop felújító cég. Auditottak és rengeteg olyan tényezőt kaptak, hogy ők is több milliárdos, 4 vagy 5 milliárdos cég, őnek is tudunk olyan dolgokat mondani, hogy jelentősen javult a forgalmuk. Barshop egyébként szinte egy ilyen nyers kutyai teledeleket áruló cég, ilyen fogyasztott terméket árulnak. Az audit után pár hónapot 20-30% megnőtt a forgalmuk, és nagyon sokat nőtt a konverziós arány. Tehát igazából kevesebbet tudtak költeni ugyanaz a forgalom mellett. Ez abszolút jól működött nekik.
milyen végrehajtották, az nagyon fontos, hogy nem helyetlenül csináljuk meg, mi javaslatokat teszünk, és nektek kell megvalósítani. De mi az egésznek a lényege? Ma évfélig, ha el tudjátok adni az ajándékot tudunk nektek adni, hogy ma lefoglalja a Conversion Boost auditot, annak adok cserébe ajándékba egy 60 perces konzultációt velem. Ezt egyébként 70 000 forintért szoktam kínálni, viszont is van a naptáram, de itt most kivételt teszek. Az első 10 jelentkező, aki ma lefoglalja ezt, az be tudom válni 60 perces konzultációt. Ha átnézzük az oldalat, jelenleg az audit után érdemes igénybe venni, hogy elkezdek csinálni az auditnak a javítását, és utána beszélünk külön róla, de bármilyen kérdés, ami a webshopoddal kapcsolatban van, dedikáltan 60 percet csak azzal foglalkozni, hogy segítsük a te weboldalad, a te üzleti modellnek a finom hangolását. Tehát igazából az általában 400 000 forintot szoktam adni ezt az auditot. A legtöbb itt felsorolt cég az ennyire, vagy még drágában vette meg, mert olyan értéket ad nekik, ami nagyságrendekkel megéri. Értelek nagyobb cégről is van szó. Ugye 70 000 forint maga a konzultáció, ez igaz 475 000 kerekítsünk érték összesen, ezt most a 199 plusz áfter adaton mertek adni. Jó, ez igazából a konzultáció első 10-nek, az átlag, aki ma holnap meg tudja rendelni, annak tudom tartani ezt az árat. Jó, ez így néz ki, igazából ezen a kódon tudjátok ezt megnézni, de mindjárt berakom a chatbe, akit érdekelnek a részletek. Akkor a auditor hol tudtok jelentkezni. Jó, de közben megyek tovább, és berakom ide. Tehát ezt az ajánlatot gondoljátok végig, de mindjárt megyek tovább vele. Jó, tehát 199 átfelejtett. Picit is javít már a webshopot forgalmán, akkor nagyságrendekkel meg egy QR kódot is lehet olvasni, de itt van egyébként a chatben. Megyünk tovább. Nem tudom, van eddig bármilyen kérdés. Úgy tudok jelentkezni egyébként, hogy lekattintjátok a QR kódot, vagy a linkre kattintok a chatbe, kitöltöttek a regisztrációs űrlapot, és lefoglaltok a helyet az auditban. Ottan tegyétek meg. Ez a folyamat egy egyszerű, gyors folyamat. Úgy csak az első 10 kapja meg az akciós az ajándék konzultációval. A többek is jelentkeznek nyugodtan, ott a konzultációt már nem tudom majd bevállalni, csak az első 10 résztvevőnek tudom felajánlani. Velük már dolgoztunk, érdemes, ezek nem kis cégek, jelentős nagy cégeknek tudtunk segíteni. Még érdemes végig gondolni. De igazából azok, akik ez most egy kicsit még sok, szeretnéd magad megtanulni a CRO részleteit, nektek is van egy megoldásod. Tehát maradjatok még itt, van egy megoldás számotokra is. Ez pedig egy május 7-ig lesz egy CRO workshopunk, feltúlóbozom a webshopon workshop, ahol személyes, ez egy élő személyes workshop, május 7-én szerdán, ahol reggel 9-től este 5-ig, végig még az összes olyan tényezőn, nyomtatom a részleteket, ami ahhoz kell, hogy te magadnak megcsináld a konverzió optimalizálást. Miről lesz szó a workshopon? Beszéljünk az alapokról. Miért nem vásárolnak a látogatóim? Hogyan mérjek, mit néznek egyáltalán az oldalon? Rengeteg adatom van, remélhetőleg mindenkinek legalább a Google Analytics-be van kapcsolva, mert van általában is jól mér, de mit néznek alatt? Rengeteg adat van, el fogunk végigmenni. Mik azok a legfontosabb mutatók, amit érdemes webshop tulajdonosként naponta, hetente, havonta nézni? Alapelveket fogunk például, ami hibás, tehát a törött linked van, rossz képed van, akkor rögtön javítsátok, ez egy abszolút alapelv. Fogunk beszélni már korábban említett USP-ről, egyedi értékajánlatról. Miért a te webshopodon vásárolni a webről, miért nem máshol? Ez nagyon fontos kialakítani, hogy kitalálni, kialakítani és végre is hajtani, hogy mi a te specialitás, hogy miért érdemes nálad vásárolni a webőnek. Ha már van értékajánlatod, hogyan jeleníts meg, hogyan mutasd meg a vevőnek, milyen módszerek vannak arra, hogy ez látszóan egyértelmű legyen a vevő számára, hogy te miért vagy jó, miért érdemes a te webshopodról, érdemes a te termékedet vásárolni szemben a konkurenciával. A top 6 termékoldal hibát végig fogjuk futni. Még a nagyobb shopok is elkövetett. Indultam a biotech-et, ott is vannak még javítandók, de mindjárt meg fog válaszolni a kérdésre, Dóra, csak hadd fussak ezen gyorsan végig. Teljesen jogos egyébként a kérdés, köszönöm szépen. Gyorsan végigfutok ezen, abszolút így lesz. Jó, tehát top termékhiba, top 3 tényező oldaltípuson végig fogunk menni, figyeljünk oda, hogy nem menjen a látogatót, de próbáljuk ott tartani magunknál. 10 módszert fogunk minden oldaltípusra megnézni, 10 plusz módszer,
az optimalizálással, mit érdemes nézni, hogyan érdemes javítani, vagy milyen módon deríts ki, hogyan érdemes javítani. Sokszor van konkrét megoldás, és sokszor az a megoldás, hogy itt nézzél meg, és a webshopra speciálisan mit érdemes használni. A legjobb, hogy pénztárca megnyitó módszereket, milyen pszichológiai tényezőket érdemes figyelembe venni, a sürgősség, szűkösség, reciprocitás, ilyeseket fogunk átnézni, amivel a vevők rá tudod venni, hogy vegyenek nálad. Vagy legalább minimum adják meg az e-mail címüket általában a vásárlásra is. AI alapú módszereket fogunk nézni, AI eszközöket fogunk nézni, amivel könnyebbé, gyorsabbá tud válni a vásárlás, illetve nektek a ti munkálatok gyorsabbá tud válni. De alapvetően gyakorlati tippeket, ez egy nagyon pici elméleti rész, alapvetően gyakorlati konkrét példákkal, konkrét esettanulmányokkal, konkrét oldaltípusokon fogunk végigmenni, és rögtön fogjátok látni azokat, amiket én javaslok, hogy te oldalon érdemes megnézni, vagy akár javítani. Egyébként jellemzően arra is szokott lenni idő, hogy egy webshopot egy picit kísérletező. Itt az ajánlat, aki gyorsabban akar haladni, annak a hallgatótom ajánlani. Ez gyorsan megkapod, kb. 2 hétes időszakra határidőre vállaljuk, tehát 2 hét múlva már kapsz egy olyan elemzést, amivel konkrétan el tudsz kezdeni fejleszteni a te oldaladat, konkrétan tudod javítani a forgalmadat, és pillanatokat meg tudsz élni a befektetett időd, meg a pénzed is. Mondom, a konzultációt első 10 jelentkezőt meg tudom felajánlani. Ha maguk szeretném megtanulni a CRO-t, akkor meg a workshopot érdemes venni, ahol tényleg az én 12 év tapasztalatom benne van ebben, elég interaktívra szoktam csinálni egyébként ezeket a workshopokat, de nem csak én aktív beszélek, hanem beszélgetünk egymással. Lehet közben kérdezni, lehet közben javaslatot tenni, lehet egy más irányba. Oké, mindenkinek egyértelmű, ezek menjünk ebbe az irányba. Én örömmel azokat szeretem, azokat a workshopokat szeretem, ahol nem csak a saját hangomat hallom, hanem egy interakció, ahol beszélgetünk egymással. És itt lesz idő, azért egész nap együtt töltjük, lesz idő beszélgetni. Ilyen benne is van. Kapja egyedi válaszokat is tudsz kapni. Jó, hogy csak egy pár kép, ahol előadtam, abból csak hogy workshopok, konferenciák és egyebek. Így néz ki, itt van a link, ugye belásom neked a linket, és közben válaszolok Dóra kérdésére is, hogy a workshopra. Most 14.99 a workshop, most nagyon akciósan adom, mert azt szeretném, hogy legyen nektek lehetőségetek eljönni, és tényleg tudjatok ti már rögtön javulni a saját oldalatok kapcsán. Dóra, egy kérdésem lenne, egy javaslat termékoldal kapcsán, termékoldal írások egyformán, a termék egyformán X-el teszi. Nagyon jó a kérdés. Ugyanezzel küzdöttünk egyébként, voltak fekete férfi bőrcipőink a lifestyle shopon, ahol az 50. Bugatti bőrcipő ugyanúgy néz ki, van ott egy varrás, vagy egy picit más a csatja. Egyébként inkább egy SEO-s kérdés, mert egy cipőn termékleírás nagyon ritkán vezet eredményre, képet nézik. Egy picit az AI-t meg tudod használni, egy picit eltér a termékleírás minden terméknél, egy picikét, akár mondat sorrendben, akár mondat szerkezetben, akkor az egy előny, de nem is konverziós előny, hanem kereső optimalizásból előny. Tehát szerintem igen, legyenek különbözőek a termékleírások, de nem kell nagyon sok energiát betenni. Tehát igazából egy Google Sheet-be beteszed, bekötöd a ChatGPT-t, az OpenAI-t, és akkor meg tudod csinálni. De ha nem sok terméked van, akár egyenként a ChatGPT-be berakod, és egy picit fogalmaz ár, és azt akkor teszed vissza. Tehát egy nagyon van, a könnyű megoldások vannak. De igen, amennyire lehet legyen egyedi a termék leírás. Az is nagyon fontos egyébként, hogy igen, Csaba, abszolút egyébként, igen. Egyébként ezért szoktam azt mondani, hogy valaki gyári leírás kap, műszaki eszközöknél a gyári leírás egy-egybe be tudtak tenni a termékbe, nem jó. Tehát egy SEO szempontból minden ugyanazt látják, a Google azt fogja értékelni, jellemzően, aki először tette ki, vagy a nagy oldalt. Tehát nem, vagy ezek közül egyik se, akkor nem tesz fel, de mondom, ez inkább SEO szempontból előny, ami nagyon fontos. Amikor azt mondom, hogy nem csak az a fontos, hogy hogyan jönnek az oldaladra, hanem mit csinálnak. Fontos, hogy hány vevő látogató az oldalat, a PPC, a social media, a SEO nagyon fontos. Tehát nehogy azt vegyetek ki ebből, hogy nem fontos. Én a következő lépéssel konverzió optimizálással foglalkozom, de ahhoz, hogy tudja konverzió optimalizálni, kellnek látogató. Itt a SEO szempontjából abszolút lényeges. Maga a workshop 14.990, ezt egyébként 50 000 forintot szoktuk általában ajánlani. Én most nekem az a cél, hogy tényleg gyertek rá. És még egy dolog, nagyon fontos, itt 100% elégedettégi garanciát vállalkoztat. Nem kapod meg azt az értéket a workshopban, amit vártál, sőt nem kapsz sokkal többet, mint amit vártál. Rámész, és kérdés nélkül vissza fogom utalni neked a pénzt. Én nekem nem az a cél, hogy most itt elégedettek legyetek. Az a cél, hogy nagyon jó tapasztalattal, sok tudással, sok lelkesedéssel, végrehajtással gyertek el a workshop után, és legyen ez egy olyan élmény, amit tudtok hónapokig tudtok abból építkezni.
Jó, tehát abszolút ez a célom. Amit érdemes végig gondolni egyébként, de itt az audit is újra nem ismétlem el, mindegyikről fogtok kapni e-mailt egyébként a webinár után, tehát mindenket ott lesz nálatok. Ha most nem írtatok föl, hanem másodál ki, akkor meg fogtok kapni témát. Több platform értékesítés saját oldalon olcsóbb átfizetem az adott terméknél. Ha több piacterekre gondolsz például, vagy eBay-re? Figyelj, nincs erre egyértelmű szabály. Nagyon sokat csinálják az EMAG-nál azt, hogy ráemelik az EMAG-nak a elég magas jutalékát a termékre. Ez egyedi döntés kérdése. Mi jellemzően egy nyárral megyünk mindenhova a cipőinkkel, de azért, mert relatíve használható áréseink vannak. Most nyilván nem azt mondom, hogy örülök, ha adok az EMAG-nak 20%-ot, de nekünk egyszerűbb egy áron menni. Vannak egy csomó jó szoftver, a Base.com, Mercado, EasySales, tudsz azt mondani, hogy EMAG-ra emeljük 10%-ot, a Pepitára csak 5-öt, a Allegro a 8-at, tehát vannak erre ilyen módszerek, nem létfontos, hogy egy egységáron mennyi, de egyébként ez üzleti stratégiai kérdés. Ha van annyi árésed, hogy elbírja a jutalékot, akkor mennyire egy ára az egyszerűség miatt. De egyébként nincs jelentősége szerintem. Az nagyon függ, hogy az adott piac téren milyen árszinten vannak az adott termékeid. Hogy tudsz venni viszonylag kis áldozat árán árgyőztes, akkor szépen megpróbálni hangsúlyom, nem lehet az ár egy egyedüli tényező, de tehát a válaszom egyértelműen attól függ. Én személyesen egy áron megyek, de nem feltétlenül ez nem magában egy jó vagy rossz dolog, ez mi így döntöttük, hogy ez egyszerűbb nekünk. Jó, igazából auditom még egyszer. A bizonytalan vagy pár tényezőt hadd hozzak fel azért a kettő szempontjából. Gondold végig a következőket. Nekem ez túl drága. Igen, az audit az valóban egy egységárként nem egy alacsony termék, egyébként már most olcsó, mint szokott lenni, de valóban nem olcsó. De azt érdemes, hogy mennyit költesz Facebookra, Google-re, árukeresőre. Mennyivel több maradna a zsebedben, ha minden marketing csatornád 30-50%-kal hatékonyabban hozná a vevőket. A konverzió az oldal, amire vissza az embereket, SEO-val, bármivel hatékonyabb, akkor összes csatorna emelkedik, meg hatékonysága emelkedik. Mondjuk ezzel, hogyha köldesz 200-300 ezer forintot akár havonta, vagy akár többet hirdetésre, akkor az 20%-50%-at több, mennyivel térül meg az egy ilyen beruházás. Nyilván idődet is beleszámítva. Elég gyorsan, 1-2-3 hónapot simán akár gyorsabban is meg tud térülni. Tehát mennyi profitot hozna pluszban, hogy tényleg egy pár javításra tudnál jelentősen javítani az oldaladon. Ezt még érdemes végig gondolni. Mi kapsz azonnali visszajelzést az oldaladról. Rögtön be tudod vetni, rögtön tudja javítani az eredményeket, nem kell hónapokat várni, itt már rögtön tudja hozni az eredményeket. Amikor hára gondolsz, az értéket érdemes végig gondolni. De másik szempont. Nincs időm ezzel foglalkozni. Hát mi a konverzió boost egyrészt szerintem muszáj, akkor is ugye nincs idő, kell, de amiben tud nektek segíteni, hogy mit csináljuk az auditot, akkor mi átvezzük helyet. Az rengeteg időt mi átveszünk tőle, mi magunk megcsináljuk, mi tanácsadóink csináltak meg, már két megvalósítható javaslatokat kaptok. Tehát itt van, kaptok egy tervet, gyakorlatilag egy értékesítési tervet kaptok, vagy fejlesztési tervet kaptok, amit ezt meg kell valósítani. Ilyen dolgokra fogok válaszolni egyébként. Majd később jelentkezem, ezt nagyon sokszor kapjuk, most ez van. Persze, mindenkinek megvan a saját elfoglaltsága, de minden hónap a kidobott marketing pénz, a konverzió fog lépni, de minden hónapban, amikor nincs még optimalizálva az oldalad, ott alacsonyabb lesz a profitod egész egyszerűen. Ezeken a workshopra is igaz, tehát elkezdesz workshopon és utána tanulsz, akkor már májusban be tudod vetni ezeket az eszközöket. Akár ott a workshop közepén már javított az oldalán, meg kijavított egy-két olyan dolgot, ami rájött a workshopon alapján. De az, hogy szeretnéd megbeszélni, mert nektek mi a legjobb megoldás, a workshop, az audit, vagy valami más, most tudtok foglalni egy 20 perces gyors elemzésre időpontot. Most nem tudtam általában ajánlani egészen, most úgy érzem, hogy erre szükség van, hogy bizony, kérdezzetek meg nyugodtan, beszéljünk 20 percet, kötelezettség nélkül, tehát ez a ti időtök, ha az oldalról akartok beszélni, arról is tudunk, ha kínálatról, ajánlatról szeretnék beszélni, arról is tudunk, 20 perc dedikáltan ti kaptok meg, éljetek vele nyugodtan. Dóra, értékeléseket muszáj vezetni, muszáj. Nálunk nagy az elégedettség, tényleg, hogy ne húzzak, csak gondolom vele. Az a jellemző egyébként, a válaszom jellemzően igen, hogy igen, van, akik elégedetlenek, ha jól van megfogalmazva egyébként az értékelés,
akkor tehát lesz mindig egy-két negatív, de ez nem is baj. Ha van 100 jó és 2 negatív értékelésed, az jó. Mi azért nem vezetjük be az értékelést, ez egy piacspecifikus dolog, a lifestyle shopon meg az Ipanemán, hogy minden szezonban új termékről volt, gyakorlatilag 100%, 90% a termékek vadonat új. Hogy mire kapnak 3, 4, 5, 6, 8, 10 értékelést, a termék eltűnik. Tehát mi azt csináljuk, mi a webshop értékeléseket tesszük ki. Tehát nem a termékszintűeket, hanem a webshop szintűeket a termék oldalra is. Tehát mennyire voltak elégedettek az oldallal szemben a terméket. Az jellemző a vevőkre egyébként, hogy jobban hisznek a többi vevőnek, mint nekünk webshopnak. Tehát ez a social proof az arról szól, hogy azoknak hisznek, akik másik vevő, nekünk nem hisznek. Mi azt tudjuk csinálni, egyébként azt tudjuk javasolni, akár a köszönő oldalra tegyetek egy értékelési linket. Ez lehet akár árukereső, lehet, mivel árukereső kiküldi magától Google vagy Facebook értékelés. Amikor végigment a checkouton, kifizette a terméket, remélhetőleg sikerélménye volt, akkor még biztos, hogy elégedett. Csak akkor nagyobb esélye ad neked egy 5 csillagos értékelést a Google-en vagy a Facebookon, még később, amikor esetleg logisztikai probléma, hogy mégse azt kapta. Most ez nyilván lehet vitatkozni, hogy jó vagy rossz. Ha nem termékszintű, hanem webshop szintű értékelést kérsz ott, akkor az abszolút etikus és abszolút korrekt, vagy a visszagazoló e-mailbe is beteheted, hogy egyébként ezt figyelj, tennek, hogy értékelsz minket, ha elégedett voltál a folyamattal, ha lehet, akkor 5 csillagot. Tehát ilyenek. Meg kell próbálni. Igazság az, hogy ha nagyon az jön ki az értékelésekből, hogy csak azok reagálnak, akik negatívak, akkor kikapcsolod. Akkor nem jelented meg onnantól kezdve. Ez a javaslat szerintem érdemes. Jobban hallgatnak a többi vevőre. Ez tudja az emberi természet. Nekünk gazkapitalista webshop tulajdonosoknak nem hisznek, a többi usernek hisznek. És mondom, 1-2 negatívan a sok, mert nekem még hitelesebb is. Ha csak azt látom mindenhol 1000 értékes, és mind 5 csillagos, az nekem nem. Azt látom, hogy 4,8 vagy 4,6, többségében 5, 1, 7, 4 és néhány 1-es, 2-es, nekem az hitelesebb. De lehet, hogy túl gondolom, igen, de válaszom, szerintem csináljátok, maximum leállítjátok. Ez nem egy nagy fejlesztés, csak be kell kattintani, vagy egy rövid fejlesztést csináljátok meg. Igen, akkor nem lehet termékszintűt vezessében, nekünk minden oldalunkon a webshop szintű értékelés van, annak a termékértékelés nem jön be annyi, mire kipörög az egész. Mire elkezdi használni a papucsokat, lemegy a nyár, most decemberben nem fog értékelni, tehát mire szedtük, meg eleve minden szezonban új termékeink vannak, szinte teljesen lecserélődik, de rengeteg olyan oldalt ismerek, ahol egy termék 6-8-10 évig ott van, ott meg abszolút érdemes beállítani, akár termékszintűt, akár webshop szintűt, vagy akár mindkettőt. Jó? Nem tudom, van-e még esetleg kérdésetek, nyugodtan tegyetek fel, akár így foglaltuk nyugodtan konverziós gyors elemzést. Itt van 3 dolog, lehetett kattintani a dolgokat, igazából állok rendelkezésre, egy picit túlmentek az időn, de nem baj. Van még kérdés, nyugodtan tegyetek fel, akár chatbe, akár kiszeditek a lenémítást, és nyugodtan kérdezzetek, szívesen válaszolok. Hogyha most nem, akkor meg a konzultáció nyugodtan a gyors elemzést foglaljatok bátran, kötelezettség nélkül. Ígérem, nem szélzelni fogok a konzultáción téged, arról fogsz, hogy nektek mire van szükségetek. Sokszor azt mondom, figyelj, ne vedd meg azt a terméket, mert 4 erősebb még nem vagyok, vagy egy másik szolgáltatót szoktam olyan, hogy tényleg arról szól, hogy nektek mi az előny. Nekem az a célom, hogy olyanokkal segítsek, akinek tudok segíteni, olyanokkal dolgozzak, akinek tudok értéket adni, és ha ezek vagytok, akkor jelentkezek legalább a gyors elemzésre ingyenes kötelezettség nélküli. Ha meg bármi termék már megtetszett, akkor mondom, hogy az első 10 látogató vagy 10 vásárló fogja megkapni az ingyen konzultációt, hogy 60 perces, sokkal mélyebb, de bárki másnak is az árat azt tudom tartani még egy darabig. Jó, ha nincs több kérdés, nincsen, akkor nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. E-mailben fogjátok kapni majd az információt, amiről most beszéltem, az ajánlatokat. Ha bármi kérdés van, keressetek nyugodtan, megtaláltok LinkedIn-en, meg Facebookon is, meg e-mail is nyugodtan kérdezzetek, tőlem állok rendelkezésre. Köszönöm szépen, itt voltatok, szép napot mindenkinek, sziasztok!